Szeretettel köszöntök mindenkit 2023 legeslegutolsó videójával, amely videónak az lesz a témája, hogy melyek azok a munkahirdetések, amiket már végigolvasni sem érdemes, illetve melyek azok, amikre maximálisan az áldásomat adom, és azt mondom, hogy nyugodtan jelentkezzetek rá. Ezt a témát természetesen az inspirálta, hogy az elmúlt egy évben nagyon sok bizarr és egyáltalán nem bizalomgerjesztő munkahirdetést küldtetek át nekem. Nagyon jól éreztétek mindig, hogyha valami ebben kapcsolatban sántít és nem kóser. Az elmúlt egy évben gyűjtögettem a kedvenc mondataimat, pont azért, hogy egy ilyen hasonló videóban fel tudjam őket használni, vágjunk is bele. Munkahirdetés szövege. Itt nem kell gondolkodni, csak ledolgozni a munkaidőt. Ahol neked nem kell gondolkodni, ott valaki majd más nagyon szívesen gondolkodik helyetted. Megjegyzés, a munkaidőre nem találtunk egyébként konkrét részleteket. Következő szösszenet. Hosszú időt fogsz eltölteni távol a családtól, a barátaitól és a hazától, bár az utóbbiból most aki csak tehetné, mind menekülne. Ehhez nem fűzök hozzá kommentárt sem, hogy ilyen és hasonló mondatoknak mennyire nincsen helye egy munkahirdetésben, illetve összefoglalva figyeljetek oda mindig mindenféle szövegnél, illetve hogyha valaki ezt szóba adja elő nektek is, hogyha a leírás, az elmondás teli van üres szósalátákkal, szóvirágokkal, érzelmekre ható figyelem eltereléssel, és viszont csak a lényeg nem derül ki. Ebben szemben nézzünk akkor pozitív példát is, hogy milyen típusú az a munkahirdetés, amin azt mondom, hogy áldásomat adom, és tényleg jelentkezzetek rá, hogyha nektek is megfelelő, illetve szimpatikus teljességigényével. Mi ez a pozíció, illetve esetleg több pozícióra is lehet jelentkezni, hol történik a munkavégzés, mikor van a munkaidő, milyen típusú szerződéssel kezdesz. Ez egy teljes munkaidős foglalkoztatás, egy részmunkaidős, vagy egy bizonyos vakációperiódusra szól. Mennyi az órabéred, mennyi a vakációpénzed, illetve kapsz-e. Mit kell konkrétan csinálni, mik az elvárások, mi a beugró, hogy egyáltalán jelentkezhess erre a munkára, az utazási költséget megtérítik-e. Hogyha ezek szerepelnek egy munkahirdetésbe, akkor 99,9%, hogy itt minden rendben. Páran tudjátok, hogy foglalkozok önéletrajzírással, most már 3 nyelven, ugye holland, angol, illetve német nyelven, illetve foglalkozok munkainterjú szimulációval is, ami azt jelenti, hogy ezen az előbb említett 3 nyelven elpróbáljuk a munkainterjút, amire nagy valószínűséggel számolhatsz a neked megfelelő iparágban, illetve abban a pozícióban, amire jelentkezel, valamint, hogyha van erre szükség, akkor tudtok hozzám jönni konzultációra is, amelyben fel tudjuk térképezni, illetve én összegyűjtöm nektek a ti érdeklődéseitek és képesítéseitek, illetve előbbi, hamarabbi munkatapasztalataitok alapján, hogy itt Hollandiában milyen munkalehetőségeid vannak. Ennyit erről a témáról, hogyha van ezzel kapcsolatban kérdés, akkor szívesen hallom. Egyébként pedig 2023-ból lassan már csak órák maradtak hátra, és ezen túl is szeretném mindenkinek megköszönni a bizalmát, aki idén velem együtt dolgozott. Jövőre ugyanitt folytatjuk, és boldog új évet mindenkinek, sok sikert a továbbiakban is. Sziasztok!